Sziasztok! Megkeresett a lábatlani bike.üzlet, hogy van számomra egy érdekes kerékpárjuk, amit odaadnak tesztre, hogy bemutassam nektek, úgyhogy ebben a videóban most elugrunk érte. Tartsatok velem! Kíváncsiak erre a kerékpárra, amit majd be fogok nektek mutatni egy következő videóban, mert ez is egy elektromos kerékpár, és ami egy különlegesség, hogy kemping kerékpár, képzeld el, kemping kerékpár elektromosba, úgyhogy még nem láttam élőben, nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy néz ki, és mivel kemping kerékpár, ezért megadja azt a különlegességet, mint ami a kemping kerékpároknál volt is régen, hogy ketté lehet hajtani, és könnyebb szállítani autóval, úgyhogy most erre nagyon kíváncsi leszek, hogy úgy mekkora méretű, és hogy befér-e a személyautóba. Ja, de mondjuk az egy nagyon jó dolog szerintem, hogy van egy ilyen kis elektromos kerékpárod, tényleg könnyebben be tudod hajtogatni az autóba, és el tudod vinni bárhová. Majd meglátjuk, hogy milyen, kíváncsi vagyok rá tényleg. Van itt egy ismerős bringa. Ő már szerepelt a videóba, meg ő is. Ő volt a kedvencem, de hát ezt tudjátok. Hello! Jó napot! Majd ő lesz a következő videóba. Ez tök jó, ezt így, amit az előbb is mondtam, hogy ezt be lehet tenni a kocsiba, simán lehet szállítani. Ez tök jó. Ja. Iszonyatosan megy, készültől. Igen. Egy próbakör. Megőrülsz tőle. Ha nagyon megy vissza a ötöst egy kicsit, mert nagyon durva. A hülye. A marha. Hú, ez nagyon megy. A lábatlani bike.üzletbe bejöttök, na itt aztán tudtok kerékpárt venni, tartozékokat, bicikliüléseket, pedától kezdve a markolatig, biciklizár, pumpa, sárvédő, gumi, gyerekbiciklik, levitt elektromos kerékpárok, majd még ezek közül lesz teszt elméletileg, rollerek, itt aztán tényleg van minden. Ott vannak a sisakok fönt, bringa hegyek, oda néz, biciklis kesztyűk is vannak. Még fagyi is van, ott látod? Na, hogyha fagyizni akartok, akkor a lábatlani bike.üzletbe tudtok. Ja, meg itt tényleg van egy csomó minden, kiegészítők, itt vannak a gumik, ja, meg ott fönt, ott a sok gumi. Ott vannak a gyerekkerékpárok fönt. Írjátok meg kommentbe, hogy azt a kerékpárt kipróbáljam-e videóba. Ha megírjátok és elegen lájkoljátok ezt a videót, akkor azt a kerékpárt kipróbálom, de lelketek rajta, mert abban nincsen akkumulátor, úgyhogy ezt nekem kell tekerni, ki fogom köpni a lelkemet, értetek? Írjátok meg, hogy azt ott kipróbáljam-e. Állítólag brutális. Ezt mondjuk ti fiatalok jobban tudjátok, hogy milyen az a kerékpár, én annyira nem. Használt kerékpárokat is lehet kapni itt egyébként, oda néz, milyen versenykerékpár. Ezt majd lehet, hogy el fogom tőle kérni, kipróbáljam. Versenybringával még nem mentem. Brutál. Milyen kereke van? Mint az ujjam. Azta. Jó van, majd meglátjuk. Meg itt is ezek is használtak. Használt bringa. Na hát így befér az autóba, hallod? Még ülést se kellett volna lehajtanom, csak lehajtottam biztonsági okokból, de simán befér a kerékpár a csomagtartóba. Na hát ez már egy hatalmas előny. Hamarosan érkezik a kerékpárteszt ezen a csatornán és az új csatornán is. Addig is, sziasztok!